Na, csácsúcs! Na, csácsúcsa mindenkinek, én Darkness vagyok. És most ebben a videómban meg fogom mutatni, hogy hogyan lehettek annyira gazdagok, mint Bill Gates. Na jó, annyira azért nem. Na akkor hát kérem szépen, most be fogom mutatni, hogy hogyan lehettek gazdagok. Igen, nehéz lenni, de tényleg tudok rá módokat, nem is kevesebb. Akkor kezdjük is el. Első példa. Hát, ugyebár mindenki szokott lottót vásárolni, mindenki ismeri már szinte a lottót. Én azt találtam ki, nagyon okos fejemmel, hogy mindössze csak azt kell csináltok, hogy ki kell számolni, hogy hány darabféle kombináció van, amit bele tixel az 5-ös lottóban, és akkor megveszik annyi szelvényt, amennyi kombináció van, mindegyiket kitöltitek úgy, és akkor csak vártok. Jó, mondjuk lehet, hogy ez egy picit úgymond drága lesz, talán még drágább, mint amit megnyertek, de nyertek az 5-ös lottón. Hát most azért bárki olyan, hogyha ezt elmondhatnám, megnyert az 5-ös lottót, mondjuk akkor nem leszünk gazdagok. Második. Legyetek örömlányok, álltok ki a kibaszott sarok vagy az út szélére, pucsítsál be, hogy ide, egy 1000-es lesz, bazd meg. Na jó, ez nem feltétlenül fog működni, hogyha például fiú vagy, de a lányoknak se ajánlom, sőt senkinek se, inkább ezt hagyjátok, ne hallgassatok rám. A harmadik tipp. Kérem szépen, hát ezt is szokták azért már alkalmazni, ezt nem én találtam ki, ez egy olyan dolog, amit szoktak csinálni az emberek, nem túl szép dolog, de lesz pénzünk. Na de mi is ez? Szerez egy gazdag fiócskát, egy lányocskát, és akkor hát ugyebár csak szépen összeköltöztök meg minden, és akkor te is gazdag leszel. Negyedik. YouTube! Az is lehet szerezni egy csomó pénzt, csak az összesen annyit kell csinálni, hogy sok megtekintést kell érned, és akkor akár abból meg is élhetsz, hogyha húzamosabb ideig csinál, és igazából ez jobb, mint dolgozni, sokkal. Ezt követem én is, nem bevegyem a pénzért. Nehogy. eBay. Na ugyebár, ez az internet legnagyobb kibaszott piaca. Ez akkora, mint ekkora. Itt egy csomó mindent lehet adni, a zacskós kutyaszartól kezdve a hajdú boilerig, bármit szinte. Bármit megvesznek az emberek, mert ugyebár hülyék vannak és mindig is lesznek. Ja. Na és akkor, mégis hogyan szerezhetnénk pénzt az eBay-ből? Olyan módszerrel, ami gazdaságos számunkra, és begazdagszunk bele. Nem kell más csinálnunk, csak fogunk egy zacskót. Hát jó, itt egy zacskó a kezembe, képzeljétek oda. És akkor lefotózzátok, felteszitek eBay-re, és azt írjátok oda, hogy Justin Bieber fingja. Hát ki nem venné meg Justin Bieber fingját? Ugyebár a fangirlok bármely képesek, simán megvennék azt is szerintem. És akár ezt előcsatjátjátok akár $100 is, és azért gondoljatok bele, egy zacskóért vagy akár ti is belefinghattok, hogy még valósághű legyen, és akkor csak eladjátok $100, ami azért elég jó vétel. Gazdag leszek. Szóval ezt ajánlom nektek, vagy akár bármi lehet, mondjuk mit. Megállok egy rágót, kiköpöm, lefotózom, és akkor mondjuk Bruce Willis rágója épp még nem esett le a földre sem, már elkaptam a levegő, amikor kiköpte. Szóval szinte remek állapotú, akár tovább ehető, mert mégis az 5 másodperc szóval nem lett érvényben, nem érte a földet, és el volt vákumozva minden, szóval nagyon biztonság volt, és akkor ezt is el lehetett adni akár több $100 Azt a kurdi zseni vagyok! 5. tippem. Szülés egy kibaszott gazdag családba. Most ez a legegyszerűbb. Jó, mondjuk az, hogy mondjuk kicsit nehéz, hogyha már élsz
és úgy kéne egy gazdag családba születned, de esetleg hívlak aztán, és akkor megbeszéltek, hogy vágjon le gyors, és aztán baszom bele egy olyan kis baba a testébe, ami egy gazdag családba fog születni, vagy mi a fasz, vagy bonyi. De értitek, mire gondolok, ugye? Hatodik tippem. Igen. Ne egyél semmit, ne vegyél semmit, ne egyél semmit, ne csinálj semmit. Csak feküdj le a földre, és várj. De nem, mert akkor, ha csak fekszel, akkor miből jön a pénz? Megvan. Szóval, gyűjtjetek össze egy 100 000 forintot, basszátok be a bankba, az kamatozik, és akkor csak otthon, vagy nem tudom, akár híd alatt valahol, csak szépen leülsz, és vársz, hogy kamatozon a 100 000 forint, még nem egy 5 év múlva, vagy akár 10 vagy 100 év múlva, mennyit fog kamatozni ez a pénz, hogy az már elég lesz ahhoz, hogy azért gazdagnak nevezhess magad. Igaz, hogy akár 100 000 kell kibírnod kaja meg egyéb ellátások nélkül, de gazdag leszel, szóval hol itt a gond? És megvehetsz magadnak kaját. Ha addig tudsz élet. Alig várom, hogy gazdag legyek. Élek. Gazdag leszel. És a 7. tippem nem más, mint hogy rabolj! Na jó, nem olyan egyszerű azért, hogyha azt akkor ne is csukjunk le a faszba, akkor azért ahhoz ki kell tervezni egy jó kis tervet. Elkapnak vagy valami, akkor viszont azt megbánod. És hogy esetleg max. egy 10 évet kapsz, akkor is tárgyukkal fogsz kijönni szerintem a börtönből. Ha csak nem, te fogsz másokat tágítani. Kibaszott ravás, basszátok meg! Kérem az összes pénzben elők mindenkit! Gyerünk, bassz meg, pakolj! Lelőnek a faszomba! Há, te mit csinál? Ne! Tehát igazából nekem ennyi tippem lett volna, hogy hogyan legyetek gazdagok. Hát nem tudom, azért próbáltuk meg valamelyiket, hát összön végül is. Na akkor még a videó végén így azt el szeretném mondani, hogy kérem szépen, eddig jött egy pár szavazat a előző videómon a büntetésekre, ugyebár 3 van a smink videó, a 10 videón keresztül citafülhordás, vagy pedig a Vahés Citrom Challenge. És eddig a smink videó állt vezetése, szerintem lassan lezárjuk itt ezt a dolgot. És akkor lehet, hogy ez lesz már a következő videó, a bünti videó. Hát még hogyha citafű lesz, akkor majd azt még meglátjuk, hogy mikor lesz, de hogyha viszont valamelyik a Fight Challenge, meg a Citrom Challenge, vagy pedig a smink videó, hát akkor meg az lesz a következő valószínűleg. Minél hamarabb szeretném megcsinálni. És akkor, hát ez a videó az egyet volna, én Dark Souls voltam.